Hello, üdvözöllek titeket a csatornámon! Ma szerintem egy nagyon fontos témáról fogunk beszélni, ami minden férfi számára nagyon fontos, ez pedig az arcbőr hidratálása. Ha te is észrevetted azt, hogy az arcbőröd fakó, vagy nagyon pattanásos, vagy száraz, akkor az első és legfontosabb, hogy oda kell figyelned a hidratálásra. Először is, miért olyan fontos a hidratálás? Az arcbőr hidratálása nem csupán esztétikai kérdés. A megfelelően hidratált bőr egészségesebb, rugalmasabb és kevésbé hajlamos a ráncok, illetve a bőr irritációk kialakulására. Egy 23-as felmérés szerint a férfiak 70%-a küzd valamilyen szintű bőrszárazsággal, különösen a hidegebb hónapokban, és úgy gondolom, ez azért elég nagy szám. De hát miért is szárad ki a bőr nem csak hideg hónapokban, hanem például nyári hónapban is? Számos tényező hozzájárulhat, beleértve a környezeti hatásokat, mint a hideg, szeles idő, vagy éppen a túlzott napfény. Az is gyakori, hogy a nem megfelelő bőrápolási szokások, például az arctisztítók túlzott használata eltávolítja a bőr természetes olajait, ami száradást okoz. És hát emellett mind ott van a stressz, nem megfelelő étrend és a hidratálás hiánya is szerepet játszik, és ezáltal sajnos a hidratálásunk teljes mértékben el tud veszni. Most nézzük, hogy hogyan hidratálhatod hatékonyan a bőrödet. Először is válasz egy jól hidratáló krémet, de mit érdemes keresni a krémben? Nyilván jogosan teszed fel ezt a kérdést. A hialuronsav az egyik legjobb hidratáló összetevő, amely természetes módon vonzza magához a vizet és segít megőrizni a bőr nedvesség tartalmát. A glicerin szintén nagyszerű hidratáló, amely segít megakadályozni a vízveszteséget a bőr felső rétegéből. Egy másik kulcsfontosságú összetevő az E-vitamin, amely nem csak hidratál, hanem antioxidáns tulajdonságainak köszönhetően védi is a bőrt a környezeti károktól. A niacinamid, vagy más néven a B3 vitamin szintén segít fenntartani a bőr nedvesség tartalmát, miközben javítja a bőr textúráját és csökkenti a bőrpírt, szóval ilyen extra jó tulajdonságai vannak. A hidratálás nem csak a krémek használatát jelenti. Fontos, hogy elegendő vizet igyál naponta. Mivel a hidratáció belülről is indul, a vízfogyasztás nem csak az általános egészségednek tesz jót, hanem a bőröd rugalmasságát is segíti megőrizni. Ezen kívül próbáld elkerülni a túl forró zuhanyokat, amelyek szintén kiszáríthatják a bőrt, és ha tudsz, használj párásítót a hálószobában, különösen a téli hónapokban, amikor a levegő sokkal-sokkal szárazabb. Tudtad, hogy a megfelelő táplálkozás is hatással van a bőröd hidratáltságára? Az omega-3 zsírsavakban gazdag ételek, mint például a lazac vagy a dió, segítenek megőrizni a bőröd rugalmasságát és nedvesség tartalmát. Az avokádó és a lemmag szintén kiváló választás, ha hidratált bőrt szeretnék. Én amúgy mindig furcsáltam ezeket a dolgokat, úgy mondta, majd túl zsírosodik a bőröm, pedig pont, hogy amúgy jótékony hatása van a bőrödre. A bőr hidratálása hosszú távon is fontos. A rendszeres hidratálás megőrizheti a korai öregedés jeleit, például a finom vonalakat és a ráncokat, és ne feledd, hogy a bőrápolás nem luxus, hanem szükséglet, különösen a mai rohanó világban, meg hát az eléggé szennyezett levegő által. Hidratálj bőrt, akár zsíros, akár száraz, akár kombinált bőröd van, mert hogyha még tökéletes is a bőröd, azok a fránya ráncok valahonnan elő fognak jönni. Csak nem mindegy, hogy 35 évesen, vagy 55 évesen, vagy 75 évesen. Szóval hidratálj, ahogy csak lehet. Reméltem, hogy találtál néhány hasznos tippet ebben a videóban. Ne feledd, hogy a hidratált bőr nem csak jobban néz ki, de jobban is érzi magát. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, oszd meg másokkal, köszi szépen!